olvasom Birgit Nilsson önvallomását, amit Klementis Tamás kollégám jó voltából ismerhetünk meg, és például az ő könyvéből rengeteg tanulságos epizódot olvashatunk arról, hogy alakult az ő pályáján a menedzsmentek befolyása az opera életre. És nagyon sokszor hajlamosak vagyunk azt gondolni, hogy hát a tehetség számít, leginkább a hang és a tehetség számít. És az, aki belefut egy olyan nehézségbe, hogy szembe kerül egy menedzsmenttel, vagy egy menedzsment által támogatott, favorizált énekessel, oda jut, hogy hát én biztos nem vagyok elég jó, biztos valami baj van velem, hogy nem kellek. És bizony Birgit Nilsson könyvéből kiolvasható, hogy nem ilyen egyszerű ez. És akkor lehet, hogy más útvonalon kell kiteljesedni, más helyre kell pozícionálnunk magunkat, hogyha egy ilyen akadályba ütközünk, mert nem mindig lehet átmenni a legmagasabb szinteken sem ezeken az akadályokon. Akár Marton Éva önvallomásában is olvashatunk olyat, hogy miért nem őt választották bizonyos lemezfelvételére, holott akkor a világon bebizonyítottan ő volt a legjobb abban a szerepben. Szeretnék elmesélni egy személyes történetet ezzel kapcsolatban, mert leesett az áll, amikor testközelben tapasztaltam meg, hogy működik ez manapság. Egy pár évvel ezelőtt egy gálaesten énekelhettem egy duettet egy külföldön már ismert kollégával, Francesco De Murónak hívták. Azt hiszem, hogy a Bohém Élet duettet énekeltük, és nagyon ideges volt, és azt hiszem talán Bohém Élet Rodolfo áriát is énekelt, és bizony mindenki egy kicsit úgy mondta, hogy hát nem is értjük, hogy miért olyan nagy szám ez a fickó, miért énekel külföldön, és egy kicsit kárörvenden, külföldön is vízzel főznek csak, még a tenorok esetében is. És olyan magyaros büszkeséggel mondtuk, hogy hát ilyenünk nekünk is van. És eltelt egy pár év, és olyan szerencsés voltam, hogy bekerültem a Művészetek Palotája puritánok produkciójában második szereposztás Elvirának, és a próbák nagyját én csináltam meg, mert Jessica Pratt kolléganőm később érkezett a produkcióba, és az összes rendelkező próbát, mivel ez egy szcenizált előadás volt, én csináltam végig, és megérkezett Francesco, aki azon kívül, hogy egy lebilincselően közvetlen személyiség, annyira nem tipikusan mai énekes, hogy ő mindig minden próbán hanggal énekelt. Azt tudni kell, hogy a puritánok tenorszólama a valaha leírt legnehezebb szólam, és magas desz, és egy helyen F szerepel a leírt kottába, nem alternatíva, hanem le van írva, és ezt még a legnagyobb énekesek se vállalkoztak arra, hogy ezt élőben megszólaltassák, punktíroztak, falzettba énekelték, és ez mindig egy különleges izgalmat jelent, hogyha valaki nekifut, egyáltalán nekifut ennek a hangnak. És az első összeénekéskor teljesen döbbenten tapasztaltuk, hogy Francesco bizony minden egyes alkalommal elénekelte hanggal, őrületes határt váltva ki belőlünk. Én nem vagyok egy magas hangfetisista, pedig én egy magas repertoárt éneklek, de ezeknek a magas hangoknak a kiéneklése, ráadásul ilyen könnyedén, ilyen testesen, elementáris hatást tett ránk, úgyhogy így fölállt mindenkinek a kezén a szőr, és vártuk, hogy na hát most majd elkezd markírozni Francesco, de nem kezdett el. Ugyanis ő egy érdekes közegből jön, Szardénia szigetéről, ő népdalokat énekelt, és ő megszokta, hogy ő mindig énekel. Tehát nem alakult ki nála egy olyan védekező mechanizmus, hogy most markírozok, vagy próbálkozom, hanem ő pacekba énekel, amit el tud énekelni, azt mindig is énekli. És így haladtunk a bemutatóig, és szegény Francescónak végig kellett csinálni a főpróbákat velem is, és Jessicával is, és bizony minden egyes alkalommal elénekelte, ami ránk ilyen delejező hatást tett, mert egy nagyon nagyfokú bátorságról szól, egy nagyon nagyfokú tisztaságról, hogy egyenes, hogy ő egyenesen állt ehhez a produkcióhoz, egyenesen állt ehhez a szerephez, és minden egyes alkalomkor bebizonyította, hogy ez ő, ez a szerepkör. Ma valószínűleg a világon ezt ő tudja a legjobban, és nagyon emberi volt, mert az előadások előtt nagyon drukkolt, és szorongattuk, meg dörzsölgettük a kezét, hogy most is sikerülni fog. És
a közönségből is egy egészen elképesztő hatás, szóval nem lehet más csinálni, csak ordítani egy ilyen produkció után, amikor ez mindig sikerült neki, akkor mi is ordítottunk, és azt hiszem, hogy ez pont egy olyan rész is volt, ahol én be voltam a színpadon, és a Ária közti együttesben én is énekeltem, és volt olyan, hogy azt hiszem a főpróbán elindultak a könnyeim, mert olyan hatást tesz az emberre, hogyha valami ilyen szépséggel találkozik, és azt gondoltam a budapesti előadás után, ami 2017-ben volt, hogy na most aztán mindenütt tarolni fog Francesco, mindenütt ebbe a repertoárba ő lesz a belkántó tenor sztár, egyszerűen nincs jobb nála, ez teljesen evidens, és ahogy szállingoztak a hírek, láttam a Facebook oldalán, hogy megint Rodolfót énekel. Na jó, végre énekel egy Lammermoor Luciát, ami ebbe a fakba vág, aztán jön egy Gabriele Adorno, aztán jön egy Falstaff Fentogna, ami a lírai repertoár része, vagy a Spinto repertoár része, és teljesen nyilvánvalóan látszott, hogy a menedzsmentek egyezkedése letolja ebből a piedesztából Francescót, és több mindenkivel beszélgettem erről a kérdésről, mert annyira evidencia volt, hogy ő ebben a legjobb, és amikor néha azt énekelhette, amit akart, akkor láttam kalózfelvételt róla, a Tonio híres 9-es áriát énekelte frenetikusan, de akkor utána visszatolták egy mantuai hercegbe, szóval, hogy nem lehetett ő abszolút sztár. És megkérdeztem, hogy miért. És valaki azt mondta, out of record, kérte, hogy tagadjam le a nevét, ő ezt nem mondta, hogy ez egy piac. És azon a piacon már be voltak vezetve bizonyos énekesek erre a szerepkörre, és az a menedzsment erősebb európailag, és nem fogja hagyni, hogy az ő befektetett energiája és pénze ne kamatozzon. És Francescót eltérítették, vagy eltérítenék ettől a repertoártól, kisebb helyeken énekelheti, de pont a pandémia előtt láttam, hogy már egyre több hely van, ahol ő ezt énekelhetné, mikor ez az egész dolog le lett fejezve. És most kíváncsian várom ennek a történetnek a folytatását, hogy vajon Francesco hol fogja folytatni a pályáját, milyen szerepkörön, vajon vissza tud-e menni erre az egész extra dologra, amiben ő teljesen unikális, vagy beletagozódik a nagy operai iparba, és énekli azt a szerepkört, ami csak félig meddig nekivaló, amiben esetleg nem ő a legjobb. Tudván tudjuk, hogy van egy olyas valami, amiben viszont ő a legjobb.